Sziasztok, ez a Dislike, én Adrián vagyok, ő meg Gergő, aki... Hello! De ha ilyen gyorsan mondod, akkor tudni nem fogok beszélni meg tőle. Nem fogok a szabadba vágni. Ja, persze, én beszélek gyorsan. Egyértelmű volt. Meg minden szar vagyok. Na, az előbb felvettük. Király. Először is nem szoktam káromkodni. Legalábbis videóban. Már megint meghaltam. Ez a te hibád. Elmondanád, hogy miért? Mert azt mondtam. Most örülj. Te vagy a kedvencem. Vagy a második kedvencem. Na, az előbb felvettünk egy gameplayt. Mi? Ezt nem értem. Miért hozzá? 14 perc gameplay. Csak közben elnyomva egy nulla. Vagyis fel akartunk venni 14 perc gameplayt. Csak közben leállt a felvétel. Taps Adrián. Jaj. Szokjál pendrive-ot. Ez az én dumám. Nem fáj. Most már az enyém. És ez pendrive-val kell. Képzeljétek el, az előbb fogja a kezébe a pendrive-ot, és akkor mondja, szopjál pendrive-ot. Csak nem tudtam kimondani a nevét. USB-t akartam mondani. Hát az vicces volt. A te hibád! Szokjál pendrive-ot! Szokjál pendrive-ot! Bocsánat. Ez az Taki. És akár szányszor elmondod, hogy csak te hívhatod annak. Engem az nem érdekel. Csak én hívhatom, csak is csak. Tudod, hogy miért? Meg nekem megengedte. Igen, spanok vagyunk. Én vagyok az ő vezére. És tanítója. Most ezt figyeld, mit fogok vele csinálni. Megszületlek. Ja, és nem, téged nem lesznek meg. Mindegy. Mert én eszem meg őket. Ott van egy gyalog. És most megmentesz. És miért? Azért. Tudtam, hogy számíthatok rá. De nem tudtam biztosan. De ez kicsoda, akivel most vagyok. Tölts fel a fegyvered! Slöjj! Én majd hogy is hívják lenni. Megvan a kedvenc emberem nekem. Tudod, hogy ki az? Ez a te hibád. Ezért most szolgált fent. Jó, ez már túlzás. A végén... Ja, köszönjük azt a 20 megtekintést, amit az első videón kap. Első videó volt. És azt a röpke kék feliratkozót, akit röpke 6 nap alatt sikerült megszereznünk. Úgy az eredeti beszólás nem így van, de attól nekem még így, mert én vagyok fő. Hát már összeszedtem. Miért jössz, nem? Aha, kösz. Szívesen. Igazán kedves vagy. Hogy úgy mondjam. Miért hiszik az mindannyiunkra, hogy rambók vagyunk? Ki? Az emberkék. Itt futkoznak és közben a fejük felett van rambó. Nézd majd meg ezt. Na, mentsen meg. Meggondolom. Mentsen meg, mert átviszik a csákban. Hú, ezt te utálom. Miért? Nem tetsz a képen. Nekem nem kedvencem. Ez komoly volt.
Ugye? Kifektették 2 ilyen óriást. Amúgy várjál, szerintem mindenkit megköltöttem volna kapaszkodni. Amúgy mivel ez még csak 5 perces videó volt, mert ennyire pró voltam. Voltunk! Én voltam! Hogy pontosabb legyek. Ezért belefér még egy. Igen. Ez miért? Ez mi volt? És miért haltam meg? Legyél már fel, ott vagyok. Nem már. Tudod ki a kedvencem? Nem. Hogy is? Nem. Nekem ő nem a kedvencem. Akkor Jackie. Nem. Mert ő béna. Azt mondod. Nekem befőtt a kedvencem. Az a legjobb, szerintem is. Ugye? Várjál, azt szerint ezt hallották a nézők? Nem, mert Nem. nem mondtam. Jó. Akkor ez most a világ leggyökerebb izéje volt. Nézd ki az, nézd ki az! Befőtt! Akinek vége! Jaj, jó! Meghalt, befőtt! Hogy tudsz ilyen bénán játszani? Amúgy azért lett a neve befőtt, mert az előző részben ugye nem tudtam milyen neve, aztán mondtam, hogy befőtt. És azóta befőtt meghívom. Úgy. Én ezt a bombázót meg tudom ölni. Csak te élsz, csak... Én... Nem baj, innen mentünk. Emlékszel? Ennyi van. Csak. Hú, de jó. Beleugrok megint. Hú, de jó. Nem tudom. Oké, zászlónk volt. De nem onnan kezdünk. Hanem innen. Taposolhatna. Ez így nem ér. Annyi robban. Remélem a 4. részt látjátok. Láttátok? Bocs. Befőtt! Jaj, ezt szedjük már össze. Ja, hogy te vagy vele? Igen. Ott szedjél már össze! Gyorsan! Te őrült! Mit csinálsz? Oda ugrálj be, az kaszabold a földet. Meghaltam. Én is, de jó. Kezdhetjük a Ja, felétől? már értem, mi volt a gond. Na mi? Semmi, nem. Akkor mondtad azt, hogy értem. Itt az a lényeg, hogy nem szabad sokáig tökölni. Ja. Menjünk le. Kipróbáltad, hogy visszafelé lősz. Vissza. Tudod, mert hátra a lövés. Igen. Ne robbants fel rám! Bocs. Rám robbantasz mindent. Meg amikor össze akartam szedni az előbb is.
Jól van, na. Én csak ugrálok össze-vissza. Lefőtt! Itt a legjobb ember az a terminátor. Gyorsan még kell csak ugrálni rajta. Nem hiszem, ott volt a helikopter! Az előbb is, amikor meghaltunk itt a végén. Csak... Nem baj, ezt nem igen, csinálni. nem Így van, az egészen. Akkor lehet, hogy felszítem. Késő. Megpróbálom. Ne, Utcsó élet. szerintem is. Ne szíves. 11 pont. Nem baj, messzünk, ez is végignyújjuk már, ember. Igen, ha én meghalok vele, akkor mindenki meghal is. Ez tök menő volt. Ó, nem igaz! Nem igaz, utálom a Ketten kutyák. kell ide eljutni. Igen, utálom a kutyákat. Azt a mennyi? Ezt hogy? Ja, hogy az én voltam? Azt te dobtad, igen. Mit dobtam én? Csáknod is, hogy a gránátot dob, utána jönnek a gránátok. Ja, tényleg. Ezzel vagy. Megcsináltuk! Hogy is csináltam? Hát Én voltam! Én ugrottam fel, tehát én csináltam meg. én ugrok talán. Én végighaltam rajta. Biztos megöltük volna, hogy Gyorsabban megcsináltuk, mint az emberek 84%-a. Na! Itt lett volna ennek a videónak a vége. Vége. Szóval Sziasztok. sziasztok! Nyomjatok egy lájkot, nézzétek a Iratkozzatok videóinkat. fel. Iratkozzatok fel.